Nagy tapsal Rossinak még ezt a Rovonénit kiválasztottam, ő lesz az, aki minden dal után kiválasztja majd azt a legügyesebb gyerkőcöt, aki felrakhat egy díszt a mi kis közös fánkra, jó? Attól lesz ez különleges, hogy együtt fogjuk majd feldíszíteni, majd meg fogom mutatni, hogy hogyan kell. De, ha már a szóló énekesünk is beénekel, akkor mit szólnátok hozzá, hogyha mi is egy közös kis énekelgetéssel kezdenénk? Hoztam nektek egy olyan dalt, ami szerintem mindegyikőtöknek ismerős lesz, de mielőtt ebbe belevágunk, mondjátok csak meg nekem, nálatok most éppen milyen évszaka van? Tél van. Honnan tudjuk, hogy tél van? Mert hideg van. Hát egy kicsit hűvösebbre fordult az idő. A múlt héten járt nálunk a piros kabátos, fehér szakállas bácsi, onnan is tudhatjuk, de egy valami hiányzik. Mi hiányzik, hogyha kinéztek az ablakon? Hiányzik a hang. Na ez a dal, erről is szólni fog, ismerős lesz nektek, segítsetek majd havazni, jó? Figyelj! Ismerős? Hogy sejtettem. Akkor együtt elénekeljük, jó? Figyelj! Én már a csengettyűvet is hallom. Hogy is szól? Próbáljuk meg még egyszer, figyelj! Ember, hideg, orcos benne, sűrű havas nálam, kiült a hegyen. Na még egyszer ugyanez! Ember, tesz ember, hideg, orcos benne, sűrű havas színálban, kiült a hegyen. Na ti értünk? Mit kiabáltak a gyerekek? Hol esik a hó? Hát én kinézek az ablakon, de nem is esik a hó. Eszembe jutott, hogy hol esett a hó. Szerintem ott mindig esik a hó, ahol a Mikulás bácsi lakik. Hol lakik a Mikulás bácsi? Már mindjárt beszélgetünk még, de először Eszter nénit gyorsan megkérjük. Ugye jól emlékszem a keresztnevére. Eszter néni, gyorsan válaszol ki valakit, aki már fel is rakja a mi kis fánkra az első díszt. Ki lesz az, Eszter néni? Gyorsan! Amanda! Hogy van? Hát gyere gyorsan! Amit Eszter néni szólított, már lehet is futni, szaladni, addig elárulok neked, hogy itt hátul van egy kis zacskó, abból kiválaszthatsz egy olyan díszt, ami neked tetszik, segítek én is egy kicsit, gyorsan válasz egyet, bármelyiket, nagyon jó, és ide az elejére látni fogod, hogy hol van a helye, ti is látjátok, ott, ahol ezek a piros kis csíkok vannak, guruló csíkok, oda, ahol tetszik, már fel is rakhatod az első díszt. Nagyon ügyes, egy picikét. Na, tökéletes. Köszönöm szépen, Amanda. Szóval, az északi sarkon, ahol a Mikulás bácsi lakik, ott mindig esik a hó. Hát képzeljétek, mit hallottam. Én tudom ám, hogy a Mikulás bácsi udvarába, hogy oda kivarázsolja a hóesést. Na vajon melyik őtök tudja? Hát ő is lehetne, de ő decemberben nem ér rá. Nem, várjatok. Segítek egy kicsit, ott nem laknak poszorkányok. Nem, segítek. Na ez az illető, az udvaron lakik, nagyon különleges, azt lehet róla tudni, hogy hófehér. Ekkora kerek a pocakja. Most már nagyon sokan sejtitek. És
hóember, de nem akármilyen hóember. Nagyon különleges neve is van. Úgy hívják őt, hogy Frosty. Nem hallottátok még a nevét? Óvónénék, hallották már ezt a nevet? Hát persze, hogy hallották a Family Frosty-t, azt mindenki ismeri. Ez az ő családi vállalkozáson járunk. Én tényleg meg a Mikulás bácsinak segít. Na játsszunk egy kicsit, jó? Ott, ahol eddig csücsültetek, a székek elé álljatok fel gyorsan, és mutassátok meg nekem a kezetekkel, szerintetek mekkora pocakja van egy szép dundi hóembernek. Ne ott fönt mutass, hanem inkább pocakáljuk, hogy nehogy valami hülyre értsen. Nagyon jó. Az arcokat is felfújjuk, mert az arca is olyan helyes dundi, mutasd. Hopp! Nagyon jó! Na figyelj, ha kiejtem ennek a hóembernek a nevét, akkor gyorsan mindenki megmutatja a saját kis hóemberként, jó? Na lazítsuk le a kezünket, lábunkat. Megnézem, hogy kik a legügyesebben. Figyelj! Frosty! Frosty! Pont most készül fotó Óvónéni, hát azt fogják írni, hogy mindenkinek pisélni kell. Na próbáljuk még egyszer. Nem kell dübörögni, csak a kezed lazíts le, meg az arcod, és figyelj. Figyelj, hogy mit fogok mondani. Ha mondtam én bármit is, dehogy is. Frosty! Ez az, nagyon jó. Ha azt éneklem kezed, mutasd a kezed. Ha azt éneklem lábad, kicsit mozgasd meg a lábad. Ha azt éneklem szíve, simogasd meg a mellkasod, ott van valami, nagyon jó. Ha azt éneklem mosolyod, vedd elő a legkedvesebb mosolyodat. Ó, néni, most készülhet a fotó. Így szoktátok csinálni, mikor az óvónéni megkérdez, hogy ki nem rakta el a játékot? Szép. Ha azt éneklem kacsingat, akkor kacsingatunk. Tudtok kacsingatni? Mindegy. Segíthetsz az ujjaddal is, csak vigyázz a szemed. Nagyon jó. Ha azt éneklem, hogy hideg vagy fagy, akkor fagyoskodunk egy kicsit. Fotózol, óvónéni, hát ha megemelik a költségvetést az újban, ha azt hiszik, hogy fáznak a gyerekek. Nagyon jó. Ha azt éneklem hó, ezt már tudjátok, akkor leeresztjük a hóvéget. Nagyon. És most elmesélem nektek, mi történt ezzel a különleges hóemberrel. Egy hideg, hűvös éjjel történt egy bűvös varázslat. Ezt így fogjuk majd mutatni, ne csüccsenjetek le, a varázsolunk, segítsetek ti is. Varázsolunk. Ennek a varázslatnak a következtében Frosty a hóember életre kell. Hát sose találnátok ki, mi volt az első dolga, inkább elmondom. Táncra kell. Elkezdte riszálni azt a nagy hókufferét. Riszáljátok meg ti is gyorsan, már látom, hogy kuffer az csak nálam van. A kis rikítőt ad hátul, riszált meg. Nagyon jó. De minél jobban riszált Frosty, annál nagyobb beljekben hullott a hó. Kíváncsi vagyok, hogy ki lesz az, aki minden mutogatni valóra emlékszik. Eszter néni is meg fogja figyelni, mert aki a legügyesebb lesz, ő lesz majd az, aki a következő díszt felrakja a fára. Na csapjunk bele a lecsóba. Figyelj! Figyelj! Na nézzük! Frosty a hóember, keze lába hideg hó, de a szívem meleg, tudod jó, nincsen hozzáfogható. Figyelj! Frosty a hóember, akit nem zavar a fagy, kicsi szín szemével kacsint és mosolyog rád minden nap. Varázsol! Egy kis varázslat volt csupán egy téli éjszakán. Frosty akkor táncol kell, nem is hinni senki már. Frosty, hogyha táncol, nagy fejekben hullik a hó. Ellepi majd a dombolyát, szákozhat már a sok lurkó. Na próbáljuk még egyszer! Frosty a hóember, keze lába hideg hó, de a szívem meleg, tudod jó, nincsen hozzáfogható. Mondza! Frosty a hóember, akit nem zavar a fagy, kicsi szín szemével kacsint és mosolyog rád minden nap. Varázsolok! Egy kis varázslat volt csupán egy téli éjszakán. Frosty akkor táncol kell, nem is hinni senki már. Frosty, hogyha táncol, nagy lehetben hullik a hó. Ellepte már a domboldat, jöhet a sok szágózó. Na
Na igen, mondjuk gyorsabban! Jár be is! Marikó! Vissza! Na még egy kicsit! Hát tapsoljuk meg gyorsan a riszálókat! Olyan ügyesek voltatok, hogy én is majdnem behavasztam, ez olyan nagyon jó, hogy hogy egy kicsit segítsek Eszter néninek. Gyerekek, hadd lássam csak, tegyék fel a kezét az, akinek a riszálástól lecsúszott a gatyója. Hát mert ők voltak a legügyesebbek. Eszter néni gyorsan válasszon közülük, ti meg gyorsan húzzátok vissza, nehogy olyat mutassatok, amit nem is akarok látni. Eszter néni, ki lesz az? Hát nagyon jó, na gyere gyorsan, ne is húzzuk az időt. Eszter néni, megkérhetem arra, hogy segítsen itt a gyerekeknek, mégiscsak inkább jöjjön ide, mert úgy látom, hogy kicsit el vannak itt bizonytalanodva. Eszter nénit kinevezzük fafelelősnek, jó? És akkor a hátul a kis zacskóból lehet is választani. Nagyon jó. Na gyerekek, nagyon kíváncsi vagyok, hogy tudtok-e válaszolni a következő kérdésemre. Ha már itt a térről és a tér örömeiről esik szó, bárhová feltehetitek, ahová tetszik. Nagyon ügyes. Mi történik odakint a tó vizével, hogyha borzasztóan hideg van? Ügyesek vagytok. Akkor bizony befagy a tóvize. És mit lehet a tóvizén csinálni? Csak akkor, hogyha nagyon vastag a jég, akkor lehet korcsolyázni. Mindenki elhozta a képzeletbeli korcsolyáját? Mekkora szerencsen, na figyelj, akkor a bal lábast tedd a bal lábadra. Összenekeled. A jobb lábast tedd a jobb lábadra. Ha már fel is vettük a korcsolyát, akkor korcsolyázunk egy kicsit. Figyelem! Kezdő korcsolya tanfolyam lesz, siklani fogunk egyet erre, egyet arra, egyet erre, egyet arra. Tökéletes! Hát, ha ilyen ügyesek vagyunk már elsőre, akkor a piruett is nagyon jól fog menni, kecsesen magasba emeljük a kezünket, lábujjra állunk, és fordulunk egyet, vagy erre, vagy arra. Ügyes! Na válaszoljatok a következő kérdésemre. Szabad-e jégen ugrálni? Hát bizony a befagyott tóvizén semmiképpen sem ugrálunk. Felejtsük is el a tavat, játsszuk inkább azt, hogy műjégpályán korcsolyázunk. A műjégpályán szabad ugrálni? Hát, ott bizony szabad. Én is szoktam, csak mindig a fenekemre ugrok, de ezt most nem fogom megmutatni. Ezért azt szeretném tőletek kérni, mivel az emeleten vagyunk, hogy picikéket ugráljátok, mert nagyot ugrani bárki tud. Próbáljátok csak egy kicsit ugrani, sokkal nehezebb, mint nagyot. Picikét. Nagyon jó. Hogy kell megoldani? Ácsi. Próbáljuk meg, jó? Piruettel kezdünk. Kecsesen a kezeket kérem a magasba. Eszter néni pedig figyelj, hogy ki az ügyes. Figyelj! Forgással kezdünk. Nézd, hogy forog a sok gyerek a jégen csúsznak. Hozd a kurid és csúsz velem, hogy ez a nap csúcs legyen. Izgítsenek, ha megfagyott a dó. Forgás! Nézd, hogy forog a sok gyerek a jégen. 100 kis hormonó. Fogd, ha akarod két kezem, de szállj le bővelem, nincs marasz, csak jó. Sikít a fakutya, nézd, hogy kezdetesünk. Nemes kézeket keresek, nézd és ne rededünk. Irán tudunk ellenállni, mint fenékelünk. Irán tudunk ellenállni, mint fenékelünk. Nézd, hogy forog a sok gyerek a jégen. Ma már lesezett legyen, az el meleg legyen. És dúlod ezt a régi dalt veled, forgás. Ez, hogy forog a sok gyerek a jégen. 100 kis honmadó. Fogd, ha akarod két kezem, gyere szállj le bűvelem. Nincs ma rossz, csak jó. Nincs ma rossz, csak jó. Pukedli! Tapsold meg gyorsan a mellettet, korcsolyázat! Gyerekek, nagyon-nagyon ügyesek voltatok, és ha már a tér örömeiről is szó esett, na meg az előbb a Mikulás bácsiról, egy dolgot muszáj, hogy elmeséljek nektek. Szeretitek a titkokat? Továbbadni is?
Hát az kevésbé szerencsés, hogyha továbbadjuk a titkokat, de most az egyszer én is kivételt teszek. Mindenkinél járt a hétvégén a Mikulás bácsi? Találkoztatok is velem? Közben készül a karácsonyfánk, nagyon ügyesek vagytok, köszönöm szépen. Kik a segítői a Mikulás bácsinak? Csöccsenjetek le egy pillanatra. Mert most jön a titok. A krampuszok inkább csak uncutkodnak. A múlt héten, amikor a Mikulás bácsi nálatok járt, mit gondoltok azon az éjszakán? Mit csinálhattak oda-haza a kismanok? Nem dolgoztak? Nem aludtak? Senki nem találja ki? Akkor elárulom. A Mórinéknek sincs tipján. Mit csinálhattak a kismanok, ha nem volt otthon a főnök? Hát buliztak, Bobó néni. Hogy kitalálta? Hát persze, hogy buliztak. Hát én nekem van egy elképzelésem, hogy az milyen lehetett. Játsszuk el, jó? Bobó néni, akkor segítsen nekem, jó? Figyelem. Én úgy gondolom, hogy ha már nálunk bevezették az életpálya modellt, akkor a manóknál is biztosan, a manók sem örültek neki annyira, szerintem. De, na nézzük csak. Én úgy gondolom, hogy első látásra meg lehet állapítani, hogy egy manó milyen munkakörben dolgozik, mindjárt ki is fog terülni. Hát ugye vannak a főnök manók, akik a játékgyárban főnökösködnek, meg a szaloncukorgyárban. Gyorsan ossza ki, a 4 kis főnök manónk legyen, akik játszani szeretnének, nagyon jó. Aztán folytatjuk még. Én úgy hiszem, hogy vannak olyan manók, akik a csomagolási részlegen dolgoznak, akkor hogy haladjunk, másik Bobónét is kérek segítséget, 3 csomagoló részleges kismanót is kérek szépen. Jöjjenek ki, aki kapott sapkát, azok jöjjenek ide előre, jó? Nagyon jó. Aztán, 2 Bobónéni. Azt hiszem, hogy van olyan manó, aki a Mikulás bácsi leveleit válogatja. Őnek ilyen lehet a sapkája, gyorsan válassza ki. Lesz olyan is, Bobónéni. Aztán, másik Bobónéninek is adok még gyorsan egyet, hogy ossza ki. Van olyan kis manó, aki a Mikulás bácsi útvonalát tervezi, őnek ilyen a sapkája. Hát nem én válaszom ki, mert én sosem tudnék választani közületet. És akkor a 2 Bobónénit megkérem, hogy ide a sor 2 végére álljon. Sikerült? A kismanók, gyertek ide előre. Hát igen, nekik azért ilyen vicces a sapkájuk, mert ők túl sokat gondolkoznak. Már is egy gondolattal kevesebb. Nagyon jó. A 2 Bobónénit megkérem, hogy a 2 végére álljon meg. Én úgy hiszem, hogy vannak ilyen nagyobb méretű kismanók is. Itt az Bobónénik, ők lesznek azok, akik a szarvasok után takarítják az istállót. A 2 Bobónéni lesz az másik Bobónéni, gyorsan ide a másik végére. Hát veled itt mi történt? A homlokodra nőtt a füled, gyorsan megigazítjuk, én. Bobónéni, gyorsan kapjuk fel a sidekot, nem? Nagyon jó, de mi is eljövünk ebbe a manóbuliba, jó? Ott, ahol eddig álltatok, vagy csücsültetek, álljatok fel gyorsan. Én úgy hiszem, hogy a manók nem túl jó táncosok, mert nincs idejük gyakorolni. De én kigondoltam, hogy mehet ez a tánc, próbáljuk ki. Csukjuk össze gyorsan a lábunkat. Nagyon jó, szétnyitjuk a lábfejünket, így. És rugózni fogunk, dörrögében rugózunk. Ahol mindenki olyan jól megy, mint aki minden hétvégén gyakorol, nagyon jó. És csettingetni is fogunk. Nem baj, hogyha nem sikerül elsőre, csak próbáld meg. De jól megy nektek, nem is gondoltam rá. Így fogunk dörrögélni, rugózni. Aztán integetni is fogunk, amikor arról énekelek, hogy a Mikulás bácsi végre útra kelt, a lábunkat is megmozgatjuk. Nagyon fogunk ennek örülni, nincs itt a gazdi, nagyon jó. Aztán tapsikolni is fogunk. Hallani fogjátok, hogy erre mindent kerül sor. Na kismanók, jöhet az a buli? Próbáljuk meg. Rugózunk! Egy kismanó, aprócska csúcs, bár egykor egyik szorgosan. A lényeg mindig egyszerű, a játékában nagyszerű. A munka mindig jól folyik, pihenő nincs csak alig. Tudja minden kismanó, más napra kész a főnapunk. Jöttek fel, integetjük! A sok manó csak integet, dolgoztak már eleget. A sok munkára vége már, kezdődhet a manónál. Csapd össze a 2 kezed, ha a ritmust megleled. Szól már a víg, oda szól, táncol a sok kismanó. Rugózunk! Kabom-kabom! Félre! Ez az! Induljon az ősz öreg, várja más
Indulás most útra kell, hosszú lesz az éjszaka, halnak majd csizmák haza, tudja minden kis marú, kerül belőlem minden jó. Jön az integetés, kezeket fel! A sok manó csak integet, dolgoztak már eleget, a sok munkának vége már, kezdődhet a malomnál, csomd össze a két kezet, a ritmust meglelek, szól már a víg a szó, táncol a sok kis manó. Eszembe jutott még egy táncrész is, amikor a kismanók a mosdó előtt ilyen hosszú sorban állnak, az ide kismanó így táncol, hol Eri, hogy ráérzett a lényegre, mert itt állunk, szúrjuk össze a lábad. Így táncolnak a kismanók, tudás? Gondolni is lehet egy ilyen. Ez az. Na felekezek kell. A sok manó csak integet, hogy dolgoztak már eleget, a sok munkának vége már, kezdődött a malomnál, csapd össze a két kezed, ha a ritmust meglelek, szól már a víg a szó, táncol a sok kis malom. Rugózunk! Ez az. Zsák a számnak útra kell, a sok malom már ünnepel, ettől egyig énekel, így kiáltna táncra fel, bár minket a malom vár, apró lábütemre jár, fordul ritmusra, elfáradnak hajnalra, szeretetek el, vicceledünk! A sok manó csak integet, dolgoztak már eleget, a sok munkának vége vár, kezdődhet a manónál, csapd össze a két kezed, ha a ritmust meglelek, szól már a végmód a szó, táncol a sok kis manó. Sok manó csak integet, dolgoztunk már eleget, a sok munkának vége vár, kezdődhet a manónál, csapd össze a két kezed, a ritmust meglelek, szól már a végmód a szó, táncol a sok kis manó. Kapcsoljuk meg a kismanókat gyorsan, ügyesek voltunk kismanók, meghajlás és fogelni, akinek nincs fogelni, annak meg fogelni lesz az ebéd. Nagyon ügyesek voltatok, gyorsan kapjátok ezt a borzasztó meleg sapkákat. Hát az éjszak is hátra ilyen meleg sapkakál bizony. De jó, hogy nem is ott lakunk. Így van, Omoné. Mekkora gázszámlát én akkor fizetni. Köszönöm szépen a segítséget, nagyon-nagyon aranyosak, ügyesek voltatok. Eszter néni már kifigyelte, hogy ki lesz a következő, aki elrakja a díszt. Eszter néni, legyen most 2, jó? Két hadészítő gyerkőc, hogy haladjunk a minős fánkkal. Gyorsan Eszter néni választja ki, mert én nem tudnék közületek választani. Addig azért megbeszélném a többiekkel, hogy melyik is az az ünnep, amire készülődünk, már egyszer megemlítettük, a karácsony. Tehát elárulom nektek, hogy én mit szoktam karácsony este csinálni. Kíváncsiak vagytok? Hát a legfontosabb az a vacsora. De azon kívül, én nagyon-nagyon szeretem, hogyha akik a karácsonyfa előtt vannak, mint ahogy most is, együtt énekelnek. Hát azt nagyon-nagyon szeretem, attól jobban már csak azt szeretem, hogyha előkerül egy-két hangszer. Hát most is hoztam már egy olyan tipikus hangszert, karácsonyi hangszert, amit bárki meg tud szólaltatni. Mit gondoltok? Mi lehet az? Persze, hogy a csergettyű. Zöld mellényes óvónéni. Segítene nekem egy kicsit. Bocsánat, hogy ilyen színkódokat használok, de nem tudom az óvónéni. Nevét? Óvónéni. Segítsen gyorsan kiosztani a csengettyűnek. Aki a csengettyű zenekarban szeretne jelentkezni, önéletrajz benyújtásában megtehetjük. A helyetekre gyorsan lehetek vissza, ajaj! Óvónéni. Ezért nem én osztolom el a csengettyűt. Óvónéni látni fogja, hogy ki az, aki szépen jelentkezik, csak olyanok vannak. Én és én is tényleg. A helyetekre szaladjanak vissza, a csengettyűvel együtt, a helyetekre. Hát azt hiszem, hogy mindenkinek nem fog jutni, de akinek nem jutott, az majd a láthatatlan csengettyűt fogja látni, nekem mindig láthatatlan csengettyű van. De ez nem is baj, mert a képzeletében annak meg lesz a hangja. Elfogyott, nagyon jó. Gyorsan mindenki szaladjon vissza a helyére. Gyorsan. Megvárjuk. Hogy hívják az a bolyéniket a segítségemre?
pillanatra szükséged lenne a Vera hormonének. Külsengeresd meg a helyet. Vera hormonének. Lesz még egy kis feladat, megvárjuk, hogy gyorsan mindenki megtalálja a helyét. A csengettyűsök. Szeretném hallani, hogy megrázzátok a csengettyűt. Gyerekek, milyen a hangja a csengettyűnek? Mit mond a csengő? Azt mondja, hogy csingeling, nagyon ügyes. Hát képzeljétek, hoztam még egy hangszert. Vera nénire fogom bízni, mert egyből csak ez az egy van. Hát ez nagyon hasonlít a csengettyűre, de mégsem az. Köszönöm szépen. Ez a kis harang, ez Vera néninél lesz. Vera néni, sajnos harangozó Ferike művésznő, már nem lehet velünk. Harangozó Vera művésznőt fogjuk megkérni, hogy segítsen ki minket. Egy olyan dalt hoztam nektek, ami ismerős lesz. Legalábbis az előző csapatnak ismerős volt, bízom benne, hogy nektek ismerni fog. Ha azt fogjuk énekelni, hogy szólj csengő csingili, akkor a csengettyűsök gyorsan megrázzák a csengettyűt. Jaj, ne ilyen nagyon már elrepül. Megrázzuk. Ha azt énekeljük, hogy szólj kis harang, akkor a Vera művésznő megrázza a kis harangot. Próbáljuk ki. Mit mond a kis harang? Ha a csengettyű azt mondja csingili, akkor a kis harang azt mondja, hogy nagyon jó, bim-bam, bim-bam. Már kicsit mi is fogunk segíteni. De hogy hitelesebb legyen a dolog, álljunk fel, nagyon jó. És közösen együtt fogunk énekelni, és csengettyűzni. Próbáljuk ki. Figyelj! Én meg vezényelni fogok, mindig is azt szeretem hallani. Csengettyűbe elő. Figyelj! Szólj csengő, csingilingili, szólj kis harang, szólj csengő, csingilingili, szólj kis harang. Eljött szép karácsony, ünnep vár mi ránk most, felé fád a fényen, szikrázik a sötétben. Szólj csengő, csingilingili, szólj szép harang. Segítsünk a kis harangnak. Bim-bam, mondjátok ti is, hasonlja. Bim-bam, egyben. Szólj csengő, csingilingili, szólj kis harang. Szólj csengő, csingilingili, szólj kis harang. Jászolj dicső ége, Jézus születése, szent karácsony éjjel, még dalunk 100 éven. Szólj csengő, csingilingili, szólj szép harang. Segítsünk a harangnak hangosan. Bim-bam, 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 bim-bam. Szólj csengő, csingilingili, szólj kis harang. Szólj csengő, csingilingili, szólj kis harang. Eljött szép karácsony, ünnep vár mi ránk most, belül vár a fényen, szikrázik a sötétben. Szólj csengő, csingilingili, szólj szép harang, szólj szép harang, szólj szép harang. Segítsetek ti is! Bim-bam, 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 bim-bam. Hát tapsoljuk meg gyorsan a csengettyű zenekar! Harangozó Vera művésznő, köszönjük szépen a segítséget! Nagyon-nagyon megköszönöm, ha benyújtésben is segítenek. Ügyesen voltatok, a csengettyűsök, tegyétek a magasba a csengettyűt, hogy Vera néni megtaláljuk titeket. Addig elárulok még egy dolgot. Én ezt a csengettyűs dalt is nagyon szeretem karácsonykor, de van egy kedvencem. Jaj, Eszter néni, hát jelezze gyorsan, hogy a fáról el ne feledkezzünk. Gyorsan, kettő valaki. Már meg is van, már meg is van. Ott tartottam, hogy van egy kedvenc dalom. Úgy vettem észre, hogy mostanában ezt a gyerekek ismerik és szeretik. Hát ezelőtt a dal előtt én csak annyit kérdezek tőletek, hogy láttátok-e, hogy mi van rajtam? Köszönöm, Vera néni. Mi ez a köpke? Hát ez most a karácsonyi köpke. Hát elárulom. 2 dolog miatt szeretem nagyon. Na jó, hát most eszembe jutott még egy, mert elég sokat takar, azért is szeretem. Azért is szeretem, mert ezzel ki tudjuk fejezni, amikor karácsonykor díszbe öltözünk, hogy bizony nem
nem csak kívülről öltözünk ünneplőbe, hanem a lelkünk is ünneplőbe öltözik. Ezért is szeretem a karácsonyi köpenyömet, de még inkább azért, mert jó nagy a zsebe. Elfér benne valami kis apróság. Mit gondoltok, mi lehet a zsebemben? Haha, papírzsebben, az mindig kell, hogy legyen náluk. Meg valami más meglepetés is, amit majd a műsor végén a legügyesebbek megkaphatnak. Szóval, a kedvenc dalomnál tartottam. Azt hiszem, hogy nektek is ismerős lesz. Ti láttatok már angyalokat? Igen. Hát ha jobban meggondolom, most ahogy körbenézek, én is rengeteget látok. Na csalogassuk le őket, gyorsan álljatok föl ott, ahol eddig kücsültetek. Azt hiszem ismerős lesz a dal. Úgy fogjuk kezdeni, hogy szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este, minden pici ablakon. Palotába, mutassátok gyorsan a palotát, nyújtózzunk, nagy palota legyen. Palotába és kunyhóba, ez pedig picike legyen, kis kunyhó. Nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Én már látom előre, hogy ez a dal csodálatos lesz, mert minden dal attól a legszebb, hogy közösen énekeljük. Próbáljuk meg, jó? Figyelj, tedd a magasba a kezed, aki nem ismeri, most az is meg fogja tanulni. Figyelj! Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este, minden pici ablakot, palotába és kunyhóba, nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Próbáljuk meg még egyszer, mert elsőre is nagyon szép volt. Kezeket a magasba, figyelj! Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este, minden pici ablakot, palotába és kunyhóba, nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Egyre csodálatosabb, na még egyszer, csalogassuk az angyalokat. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este, minden pici ablakon, palotába és kunyhóba, nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Ott van néni, nekem morsózik a hátam, olyan szépen énekeltek, csodálatos. Mutassátok csak még egyszer azt a palotát. Jó magas palota legyen, nyújtózzunk. Na most hagyj jöjjön a kis kunyhó. Palota, kis kunyhó. Palota, kis kunyhó. Palota, kis kunyhó. Jaj, de jó van szép a délután. Akkor még egyszer utoljára próbáljuk meg együtt, jó? Most már a kisebbeknek is menni fog. Figyelj, tedd a magasba a kezed. Már segítek én is, figyelj! Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este, minden pici ablakon, palotába és kunyhóba, nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Palotába és kunyhóba, nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Hát dobsod meg gyorsan a mellett, amit énekelhetünk. Nagyon ügyesek voltatok. Ott van néni, ez csodálatos volt. Eszter néni gyorsan, 2 gyerkőcöt válasszunk. Várjál! Hát nem véletlen, hogy ezt a feladatot nem én vállalom. Gyertek, fiúk, gyorsan! Eszter néni segítségével tegyetek fel engem tízt a fákra. Gyerekek, még egy utolsó kérdésem van. Azt láttátok-e már, hogy? Ha várjatok, kezdjük csak az elején. Egyáltalán, láttatok ti már hóesést? Nem? Hát, manapság nagyon ritkán látni. És olyat láttatok-e?
amikor óriási lejjekben hullik a hó, kavargatja a szél a hópihéket, hogy milyen szépen táncolnak a hópihék, ezt láttátok már? Na és azt mondjuk, tudjátok-e, hogy ki az, aki megtanítja a hópihéket táncolni? Csíkos a hónéni! Jöjjön gyorsan, olyan tündéri a mosolya. Hogy hívják az a hónéni? Ági néni, Ági néni. Ha azt mondtam, tündéri a mosolya, már sejtetitek, hogy milyen szerepet számít neki. Tehát aki megtanítja a hópihéket táncolni, az nem más, mint a hótündér. Hát most Ági nénire fogjuk bízni a szerepet, és játszunk egy kicsit, jó? Ági néni, gyorsan vegye fel a hótündéri. Felerít, gyorsan, tüsse össze, kapja fel gyorsan a hótündéri koronát. Hótündéri koronát. Híha! Hát tapsoljuk meg, mert eddig is nagyon csinos volt, most aztán kifejezettem. Ági néni lesz a hótündéri. Mi meg a hópihékre szűrjük, gyorsan mindenki álljon fel a helyéről. Ági néni, illetve a hótündér. Már kitaláltam, mi lesz a feladat. Olyan ilyetten nézed rá, még én magam is megijedtem. Bárhogy táncol, Ági néni, mi azt utánozni fogjuk. Lehet az bármi, lehet egyet ide, egyet oda, lehet forgolódni, lehet a buginát is, csak az akrobatikus rock'n'roll az ne legyen Ági néni, jó? Mert azt nem merjük bevállalni. Ide középredesség állunk mindenki, nagyon jól lássa. Eszter néni megfigyelő, hogy ki lesz az, aki a legjobban fog utánozni. Most én is beszállok a versenybe, jó, Eszti néni? Na ne is húzzuk az időt, nézzük! Próbáljuk meg mi is! Úgy látom, nagyon alkalmas szemét választottam a feladatra. Húzva! Ébredj, hótündér, már itt van a városban. Kipkop, megkopogod váratlan, hamadszol álmodban. Ébredj, hóember, már nagy fejlábas van. Nézd meg, ez a csoda váratlan, fehér és ártatlan. Újra élet minden szánkó, légy hát a széllel száguldó, légy ma hópihékkel játszó, ne csak ámuló. Ébredj, hótündér, eltűnhet a távolban. Kapd el, elszökik és várják már 100 másik városban. Na gyerünk, hogy lássuk ki a legügyesebb. Ági néni nagyon ügyes. Elviszem magammal a következő játékra is. Jó. Mozgassátok az ujjaitokat gyorsan. Mozgass meg az ujjat. Újra élet minden szánkó, légy hát a széllel száguldó, légy ma hópihékkel játszó, ne csak ámuló. Forgolódj! Visszafelé! Ébredj, hótündér, már itt van a városban. Kipkop, bekopogod váratlan, harcol álmodban. Ébredj, hóember, bár nagy fejlábas van. Nézd meg, ez a csoda váratlan, fehér és ártatlan. Újra élet minden szánkó, légy hát a széllel száguldó, légy ma hópihékkel játszó, ne csak ámuló. Ébredj, hótündér, eltűnhet a távolban. Kapd el, elszökik és várják már 100 másik városban. Ébredj, hótündér, eltűnhet a távolban. Kapd el, elszökik és várják már 100 másik városban. Tapsoljuk meg Ági nénit! Hótündér, eltűnhet a távolban. Kapd el, elszökik és várják már 100 másik városban. Tapsoljuk meg gyorsan Ági nénit! Tudtam én, hogy nagyon alkalmas lesz a feladatra. Ó, ez alatt is meleg van, ugye? Azt mondja Ági néni, hogy elfáradt. Ígérjétek meg, hogy délután nagyon fogjátok őt kímélni. Tapsoljuk meg még egyszer, gyorsan! Eszter néni! Tudjátok mi, gyerekek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 hiányzik még a fáról. Eszter néni! 3 gyermekcset válasszol. 3! Várjál!
estén ezt a játékot az előző csapattal próbáltam ki először. Ti lesztek a másodikok, csak azért, mert én tudtam, hogy itt nagyon ügyes gyerekekkel lesz dolgom. Kipróbáljuk? Na, mielőtt ezt az utolsó játékot elkezdjük, elárulom nektek, hogy kicsit hasonlít a történet arra, amit tegnap láttatok. Egy kis fenyőcskéről fog szólni ez a dal, aki magányos volt, pont úgy, mint amit a tegnapi mesében láttatok. Na de nem azért volt magányos, mert gimbe-gurba volt, mint a tegnapi fenyő, hanem azért, mert ő egészen távol lőtt a többi fenyőtől. Az jutott eszembe, hogyha már táncoltunk a valókkal, és táncoltunk a hótündérrel, akkor most megmutathatnátok, hogy ti hogy szoktatok táncolni, jó? Most én tanulok tőletek tánclépést, gyorsan mindenki álljon fel. És énekelni is fogunk, mert itt nagyon számítok majd az óvónénik segítségére, mert biztosan hallják, hogy most egy kicsit én is be vagyok rekedve, de nagyon egyszerű lesz visszaénekelni a dal, mert a dallam ismerős lesz, és tulajdonképpen csak a vízhangot kellene majd játszani, az utolsó sort együtt meg fogjuk majd ismételni. Mi meg táncolunk, megpróbáljuk? Jó, de nagyon izgulok. Ezt én is fog énekelni, ugye? Azt mondja, hogy igen. Na akkor figyelem! Azt hiszem, a dallam ismerős lesz. Valamikor a régi időkből. Hát nektek nem, a nagyobbak. Ti majd táncoltok, figyelj, készítsd a lábad. Ezt a néni megnézzük, kik az ügyesek. Na nézzük! Erdőben állt egy kis fenyő, alakja szép sodár. Zöld ruháját minden éjjel csodálta, hogy sugár. Hol néni? Zöld ruháját minden éjjel csodálta, hogy sugár. Erdő télen zorcsövény, a kis fenyőcske fél. Remegve fázva áldogált, ő szegülőt remélt. Remegve fázva áldogált, ő szegülőt remélt. Kaptan jött és betakadta, és szólt jó éjszakát. Ha nincs kell kedves kis fenyő, majd én vigyázok rá. Ha nincs kell kedves kis fenyő, majd én vigyázok rá. A kisfan mégsem lett vidám, magányos volt szegény. Csak nézett a bőrben messzire, mégis látolt a fény. Csak nézett a bőrben messzire, mégis látolt a fény. De reggel jött egy lovas szár, rajta véglegény. Ó, de szép vagy, jöjj velem, magammal viszlek én. Ó, de szép vagy, jöjj velem, magammal viszlek én. Gyerekek, azt hiszem, ti is kitaláltátok már. Mi történt ezzel a kis fenyővel? Karácsony Valer! Feldíszítették, és ő lett a környéken a leges legszebb. A legszebb fa. Tánc! A kis kapumpás díszben áll, körötte sok kör. Énekelnek, míg a száll, és míg vacak nevet. Énekelnek, míg a száll, és míg vacak nevet. A kis kapumpás díszben áll, körötte sok kör. Énekelnek, míg a száll, és míg vacak nevet. Énekelnek, míg a száll, és míg vacak nevet. Tapsolj meg gyorsan a mellettet táncikálni! Nagyon ügyesek voltak! Eszter néni! Ha maradjunk 3 díszre, válasszolj gyorsan valamit! Hát nem gondoltam, hogy ilyen népszerű lesz itt a fadíszítés. Sejtettem, de erre nem számítottam. Eszter néni, már ti is választottam. Gyertek gyorsan vissza a helyetekre, mert azért nekem is van még egy meglepetésem. Ha már gondolatban karácsonyozunk, jaj, de ügyesek vagytok. Oké, tényleg is gyorsan. Hát, egy kicsit többet választott ezt én, mint arra számítottunk. Nagyon ügyesek vagytok. Na nézzük csak meg, milyen legfelül is fák. Ott van még egy hely. Ügyesek vagytok. Köszönöm. Na gyorsan szaladhatok vissza a helyetekre. Hű, gyerekek, hát ez igazán különleges lett. Tapsoljuk meg gyorsan. Nagyon ügyesek voltatok, hogy feldíszítettétek a fát. Majdnem el is felejtettem, mit szerettem volna mondani. Ha már a karácsonynál tartunk.
Az ajándékot is meg kell, hogy említsük. Az igazság az, hogy én is hoztam nektek valami apró kis meglevelést, már az előbb esett szó róla, hogy a legügyesebbek kapnak tőlem valamit. Hát az a helyzet, hogy nem tudtam közületek választani, mert mindannyian nagyon-nagyon ügyesek voltatok, ezért arra kérem, minden csoportból jöjjön ide gyorsan hozzám, Obó néni, Obó néni. Nem azt mondtam, hogy leendő Obó néni vagy Obó bácsi, hanem hogy Obó néni, minden csoportból. Nem kell megijedni már, nem kell táncolni, nem kell énekelni. Obó néni. Szerintem az Obó nénik már sejtik, hogy mi az, amit én hoztam. Lehet, hogy ti is sejtitek, mert karácsony nem múlhat el szalagcukor nélkül. Obó néni. Na gyorsan minden csoportból. Obó néni. Így már most már fölpattant az Obó néni. Én köszönöm a játékot. Az Obó nénikre bízom a ti szalagcukorkáitokat is. Mert tudom, hogy az ebéd közeledik. Nem tudom, hogy ebéd után azt hiszem mindenkinek jutni fog, ebben is ugyanannyi darab van. Sőt, szeretnék egy bónusz Obó nénit, jó? Bónusz Obó néni lesz az, aki majd az Obó néniknek meg a dados néniknek is kiosztja, jó? Mert ők is megérdemlik. Köszönöm szépen, én köszönöm. És így búcsúzásképpen egy igazi karácsonyi dalt is hoztam nektek, ami arról szól, hogy lehet a fa alatt bármilyen ajándék, mégiscsak az a legszebb, hogyha azokkal lehetünk együtt, akiket a legjobban szeretünk. Na gyorsan mindenki pattanjon föl, még egy utolsó táncikáljon, hogy mindenkinek jó lessen ebéd után az az alvás. Én pedig eléneklem nektek, hogy szerintem mi is a legjobb dolog karácsony környékén. Na mutassátok meg nekem, hogy csak vagyok táncolni az útban. Gitározunk! Egy éles érzés ébred bennünk fel. Ma a szeretet angyala mindenkit átölel. Érzed, viseled a szív, valóra vált álomhív. Mondd csak miért lehet egész évben így. Odafent van mosolyog a hold. Minden csillag fénylő gyémánt ruhát hord. Felhők táncolnak az égen, keringőznek a hóesésben. Olyan csodálatos, hogy itt vagy most velem. Tudd meg a legjobb dolog a földön, az, hogy ma veled töltöm ezt a boldog órát, a szeretet ünnepszín. Csillogni láthatom szemed, megfoghatom két kezed, ennél nagyobb ajándék semmi sem lesz. Na, hagylásson azt a táncot, egy éles érzés ébred bennem fel. Ma a szeretet angyala engem is átölel. Nézd csak, díszben áll a fa, bódító az illata, látod, varázslatos ez az éjszaka. Odafent már vigyorog a hold. Ennél szebb ajándékom még sosem volt. Karácsonyi dalnak száll, mindenkit ajándék vár, amit szerettem volna, én megkaptam már. Tudd meg a legjobb dolog a földön, az, hogy ma veledet töltöm ezt a boldog órát, a szeretet ünnepszín. Csillogni láthatom szemed, megfoghatom két kezed, ennél nagyobb ajándék semmi sem lesz. Na, hogy szóljon a dal? Legjobb dolog a földön, az, hogy ma veled töltöm ezt a boldog órát, a szeretet. Csillogni láthatom szemed, megfoghatom két kezed, ennél nagyobb ajándék semmi sem lesz. Nagyon-nagyon szép és boldog ünnepeket kívánok nektek. Köszönöm szépen, hogy játszottatok velem, hogy tapsoltatok, énekeltetek. Jól éreztétek magatokat? Hát tőletek a számomra ez volt a legszebb ajándék. Nagyon szépen köszönöm, és csodálatos ünnepi készülődést kívánok nektek, és nagyon-nagyon boldog
boldog karácsonyi ünnepeket. Ó, néniknek pedig türelmet és kitartást. Mindjárt itt az év vége. Tapsoljuk meg őket is, mert nagyon-nagyon sokat segítettek nekem. Köszönöm szépen még egyszer. És ne felejtsétek el, a csoportban mindenki megkapja azt az apró kis meglepetést. Sziasztok! Viszontlátásra! Sziasztok! Nagyon ügyesek!